2016. november 9-e van, és ugye most az amerikai elnökválasztás jegyében elkészítjük a heti körképet, frissítem, és hát itt kollégákkal ötletelünk azon, hogy vajon mi lehet ugye a választás eredményeit az elmúlt órákban. Már gyakorlatilag a kávé mellett azt nézzük, hogy vajon mi történik majd. Én gyakorlatilag pont akkor keltem, amikor már Trump esélyei elkezdtek nőni. Most jelen pillanatban itt a Bloomberg honlapján azt látjuk, hogy az elektorok számának gyűjtésében ugye 270 elektor szükséges ahhoz, hogy egy jelölt megnyerje a választást. Különböző kerületeknek, vagy hát államoknak különböző elektorszáma van. Az egyik fő kulcs hely az Florida. Amennyiben ugye Florida nyer, akkor gyakorlatilag az nyer, aki Floridában nyer, volt mostanában olvasható az elemzések közül, hát úgy néz ki, Trump nyert. Megelőlegezzük Trump számára a győzelmet, bár jelen pillanatban most 244, 209-re vezet. Úgyhogy megtörtént az, amire talán senki nem számított. És úgy néz ki, hogy az a paradigmaváltás, amit itt mutatom, itt az RFM TV-nek az elemzései között lehet olvasni. Nézzük. Méghozzá ebben a videóban itt az amerikai elnökválasztás 2016, ez gyakorlatilag ugye a Trump-Clinton gazdasági és tőzsdei elemzés politikamentesen. Ebben az elemzésben hát egy nagyon nagy paradigmaváltást ecsetelek, amelynek könnyen lehet, hogy ez a mérföldköve, ami most jelen pillanatban Trump győzelmével úgy néz ki, hogy körvonalazódik. Ugye az elmúlt időszakban én először is ajánlom mindenki figyelmébe a havi körképeket, ahol részletesen hosszú középtávú elemzésekkel, hát már gyakorlatilag felkészítettük az ügyfeleket arra, mi magunk is felkészültünk arra, hogy bizony itt azért komoly változások lehetnek. Én remélem, hogy sokakat nem ér meglepetésként ez az eredmény, illetve hát nem ér negatívan ez a szituáció. Nézzük, mi az első reakció az eseményekre. Itt látható, hogy hát Japánban 6% mínusz, Hongkongban 3,5%, tehát gyakorlatilag mindenhol negatív a reakció. Egyedül Kína tartja egész jól magát, és az euró-dollárban is nagy a reakció fölfelé. De akkor nézzük meg, hogy ha már itt tartunk, akkor ez itt ugye az olaj grafikonja. Az olaj rövidtávú grafikonján ugye mi itt az elmúlt időszakban egy 4-es hullámot vártunk korrekciónak, el tudtuk képzelni, hogy ide fölemelkedjen, hát úgy néz ki, ez volt a 4-es hullám, és rövid távon gyakorlatilag itt valahol az 5-ös hullám. Majd meglátjuk, hogy hol körvonalazódik. Még itt lehetnek divergenciák is, amik mélyülnek, de tehát valahol itt a $40 környékén az olajat rövid távon már lejjebb nem várjuk. Nézzük a heti képen, ugye a 4 órás grafikon szoktuk elemezni, és itt is ugye már a korábbi elemzésekben az volt a vízió, hogy a 3-as hullámunk valóban ide $42 környékére célba érhet. Majd meglátjuk, hogy melyik szint lesz a tartó szintje. Itt egyelőre azt mondanám, hogy még a divergenciák azok talán most fognak épülni, ugye ez a 3-as hullám, 5-ös hulláma, itt most ilyen pillanatban mindösszesen az RSI-be várnánk egy divergenciát, tehát valahol itt $42 környékén támasztódhat meg, és jöhet az a nagyobb korrekció, amit korábban vártunk, amelynek célja ideálisan megint ez a $45 lehet. Akkor, amikor van is itt egy trendvonalunk, ugye ez a trendvonal törés jelezte számunkra, hogy a 4. hullám úton van, és most gyakorlatilag, hogyha folytatódik az esés, akkor úgy szintén hát ez az a trendvonal, amely figyelmeztet arra minket,
hogyha itt folytatódik az esés, esetleg lejön 41-ig, 41 félig. Itt van nekünk egy tartóvonal, tartószintünk, lehet, hogy esetleg $42 alá nem nagyon megy be, akkor utána jöhet majd megint egy korrekció, amely valahova ebbe a $45 magasságba megint beviheti. Az olajra gyakorlatilag mérsékelt hatást gyakorol azért ez az esemény. Nem ez a fő fókusz. Nézzük meg az S&P esetében mi a helyzet. Az S&P 4 órás grafikonján ugye azt láthatjuk, hogy egy óriási esés alakult ki. Ez volt a híre a Trump győzelmének a nagy valószínűsége, mert még azért ugye nem nyert. Bár érdemes azért megnézni közben, hogy áll az esemény. Most 244-215. Na tehát, hát itt az a C hullám, amit mi vizionáltunk, abból a vízióból ugye az jött volna ki, hogy Clinton győzelem lesz, és ebben az esetben ugye pontosan azt vártuk volna, hogy először ez a csatorna leküzdésre kerüljön, majd utána a B hullám fölött vártunk volna igazán vételi oldalra. Azt fogalmaztuk meg itt az elmúlt időszakban, 2170 fölött új csúcsokat várunk. Ugye az elmúlt napok úgy nézett ki, hogy ugye Clinton nyerni fog, jellemzően megmozgatták a piacokat. Hát ez nem is vitte át a csatornát, ugye fölé zárni nem is tudott, ez egy nagyon-nagyon fontos jel volt, illetve hát meg se közelítette az 1251-et, tehát még ha gondolkoztunk is Clinton győzelembe, hát ugye erre jel egyelőre korábban nem is adódott. De alapvetőleg azért még ezt a C hullámot, illetve ezt a korrekciót nem húznám ki. Most ugye egy nagyon fontos tartószint törik, de nézzük meg egy kicsit természetesen nagyobb képben az amerikai tőzsdeindexet. Milyen lehetséges kimenetelek vannak? Hát itt egyrésztről vizionálunk most itt egy éket, ez volt az ék 1-es, 2-es hulláma, ez itt egy 3-as, 4-es, 5-ös, ez egy nagyon-nagyon faramuci ék, nem teljesen szabályos ez a szituáció, azt kell, hogy mondjam, tehát ebben az égben így nagyjából valahol itt ez a törés az, ami ezt először jelezte, hogy itt valami nem stimmel, de hát erre alapvetően nem lehetett számítani, úgyhogy igazából én ezt korábban azért is nem mertem berajzolni, meg vizionálni, mert azért ez nem egy szabályos, nem egy számunkra, a szemünknek kedvező folyamat volt. Ebben az esetben gyakorlatilag itt ugye az 5-ös hullámok felépültek, a korábbi csúcsoknál 2190-nél is elképzelhető, hogy ez mindenkori csúcsa lesz a tőzsdének, nagyon-nagyon hosszú időre. És hát most ez lesz itt a kérdés, ugye? De hát engedjük meg azért azt a víziót is, hogyha Trump nyer, akkor sem zuhan össze a tőzsde, mert ugye mindenki azt mondja, hogy ez fog megtörténni, azért mi legyünk nyitottak, és készüljünk fel ellentétes esetőségekre is. Ennek az esetőségnek a rajzolata itt ebben a lila 2-es hullámban épülhet fel. Abban az esetben, ha ez a 1986-os szint, illetve hát ez a csatorna AI nem törik, addig azért alapvetőleg ez még emelkedő trendben van, és tehát most azt kell látnunk, hogy ez a csatorna, illetve ez a szint megtörjön. Nem tudom képzelni, hogy az elkövetkezendő napokban még akár itt Clinton esetleg kételkedni fog a győzelemben, ugye a nyugati média, a Clinton melletti média többsége mellette van, az még simán kitalálhat különböző koreográfiákat. Ugye emlékezzünk a Brexit esetében is, ugye rögtön azt mondták, hogy de hát nem lehet Brexit, meg milyen hülyeség az, hogy pár szavazaton miatt kilépnek az angolok. Különböző
koreográfiákat vázoltak arra vonatkozólag, hogy azért a nép akarata az azért nem mindent visz. Még itt is elképzelhető, és ebből jövő bizonytalanság szintén. Valamint hát ugye Trump első beszéde, én azt gondolom, hogy az nagyon-nagyon fontos lesz, hiszen hogyha Trump mondjuk egy kicsit hangsúlyt vált, akkor az azért megnyugtathatja a piacokat. Tehát azt kell mondanom, hogy valahol itt 1988 környékén van az a szint, amely, hogyha elesik, akkor törik a csatorna, törik ez a nagyon-nagyon fontos bázisszint, és akkor a kettes hullám víziója kezd egyre csökkenni, ami egyébként sem túl nagy, azt hozzá kell tennem. Ha ezek a szintek törnek, akkor jöhet ugye az elemzés, a korábbi elemzésben vizionált fontos tartózónánk, itt 1830-40-50 környékén. Van egy bázisa, van egy széles bázisa, ugye a kanócok azok, amelyek itt nagyon fontosak, ebben a zónában megállhat ez az esés. Ez még akkor is megállhat, hogyha mondjuk kétségkívül Trump nyer, bizonytalanságok lesznek, akkor is első körben valahova ebbe a zónába várnánk, és én igazából ilyenkor mi kereskedési attitűdben azt szoktuk használni, hogy nem kapkodunk, megvárjuk azt, hogy ez a szint megtartsa, lehet, hogy alászúr egy kicsit az árfolyam, mert nagyon nagy volatilitás elképzelhető, de egy nagyobb korrekció alakuljon ki a fordulat esetében. Ugye, hogyha ez itt az 5-ös hullám, akkor itt szépen fölépül egy 1-es, 2-es hullám, és innen várnánk a folytatást. A 3-as hullámban valahova ebbe a zónába be kéne esnie, egy kisebb korrekció után elérheti ezt a zónát, felépül szépen az 5 hullám, és akkor utána egy nagyobb 3 hullámos korrekciót, egy alacsonyabb tetőépítést várnánk az S&P-től, és azok az időszakok azok, amelyek igazából megteremtik az eladási lehetőségeket. Úgyhogy ilyenkor kapkodni nem érdemes, nem rögtön kell, ilyenkor nagyon az érzelmek ugye óriási magasságokban vannak a piacokon, a hírek szintjén teljes mértékben ugyanez a helyzet. Ilyenkor érdemes megfigyelni, hiszen ezek a folyamatok, ha ezek kialakulnak, akkor egy nagyon-nagyon hosszú esésre is föl lehet készülni, akár ugye abban a gazdaság elemzői videóban azért ezt már kezdtük ecsetelni, hogy milyen paradigmaváltás jöhet ide, és ha az igaz, akkor bizony itt óriási mélységek vannak, ugye a korábbi válságaljak, ez a tető csúcs itt nagyon erős tartó lesz, tehát igazából itt 1500-nál biztos, hogy sokat el fog időzni. Ha ez az 1800 elesik, akkor 1500 lesz majd hosszú távon a tartózóna. Nagyon nagy küzdelmek lesznek itt valószínűleg, és mikor ez is elesik, akkor tényleg nagy gond lesz, és óriási esések lehetnek, úgyhogy nem kell kapkodni ebben az esetben, hanem még mindig ki kell várni az események hatását, a reakciókat, kicsit az emóciók tisztuljanak le, nyugodjanak meg a kedélyek, és akkor utána szintiszta fejjel lehet majd kereskedni. Itt tehát most ugye ez az a zóna, ahol azért sok minden el fog dőlni, a csatorna alja, úgyhogy csatorna alja, illetve a korábbi alj, itt ebben a zónában, tehát ez az 1990, kicsit 2000 alatt. Ugye önmagában a 2000-es zóna amúgy is egy nagyon-nagyon fontos tartószint, pszichológiailag is, úgyhogy kicsit alászúrhat, és ott egy kis megtorpanást várnánk. Nézzük a DAX-ot, akkor nézzük meg, hogy ott mi lehet a reakció. Ugye a DAX esetében az elmúlt napokban itt egy korrekciót vártunk,
pontosan ebből a tartózónából, amikor ez az ékünk tört, akkor ez a korrekció már ki is alakult, és hát a 4-es hullám föl is jött elég magas értékre, de ugye az volt az elemzésünkben a megfogalmazás korábban, rövid távon is, illetve talán én is azt fogalmaztam meg itt a videóelemzésben, hogy a 10.640 fölé ne menjen a DAX. Persze ezt pontos korrekciót vártunk. Egy kicsit azt kell mondanom, hogy túl is teljesítette, de a magas érzelmi fűtöttség miatt ez teljesen racionális. Úgyhogy már hát mai nap itt is nagy lefordulás várható is, és ha az S&P-nél ugye még számos tartószint van, én azt gondolom, hogy hát a DAX-nál is vannak tartószintek, de igazából 10.000 alá kerülhet az elkövetkezendő napokban, hogyha nem lesz nagyobb, pozitívabb reakció a Trump győzelmére, vagy esetleg mégsem Trump nyerne. Nézzük is meg, hogy áll most jelen pillanatban. 244, 215. Nyilván most megjöttek ugye a keleti államoknak a urnazárásai, és ugye a nyugati államok azok lassan megérkeznek ott is a végső eredmények, és akkor itt ez a 270 elektori, ez el is fog dőlni. Nem tudom, hogy melyik az a billegő állam, amelyben most jelen pillanatban nagy kérdés zajlik. Na de nézzük inkább a grafikonokat, mert azok azért nagyon sokat segítenek. Szóval a DAX esetében ma reggel hát rést várnánk igazából, a Trump nyer, és utána esést, és azt, hogy ez a 10.200 is elessen. Ugye ez egy várható tartószint volt itt a 4-es hullámunkból kifolyólag. Ugye a DAX esetében mi már itt régebben fölépítettük az 5-ös hullámot, és vártuk azt, hogy induljon az esés, és hát látható, egy korrekciós csatornát vizionáltunk, hogy ugye ez a 2-es hullámunk, és amikor majd ennek a korrekciós csatornának az alja, ez itt a mérföldkő, tehát ez a 9750-es zóna, aztán utána a 9200, 9750-800, nem tudjuk, valahol itt megközelíti majd a csatornát, 700-800 között, ha ez eltörik, akkor azért a 2-es hullám már egyre valószínűbb, és akkor a 3-as hullám bizony a februári mélypontokat is át kell, hogy vigye, és ebben az esetben ugye a DAX februári mélypontja. Február környékén ugye mi pozitívak voltunk a DAX-szal, akik abban az időszakban követtek minket, 10.000 környékére vártuk, tényleg egy kicsit teljesítette ezt csak túl, és ez itt, hogyha ez a csatorna törik, akkor a februári mélység alá fog kerülni a DAX, és itt egyébként sokkal erősebb folyamatokat várnánk, mint mondjuk az S&P-nél, tehát ott sok-sok kétség alakulhat ki, ugye 1800-nál, 1500-nál, a DAX-nál már jöhetnek az új aljak, tehát ott sokkal előrébb haladt már a folyamat. A UK-nél mindjárt megnézzük, ugye a UK-nél az a helyzet, hogy ugye a font az most jelen pillanatban valószínűleg egy kicsit erősödni fog a dollárral szembe, úgy, ahogy vártuk, ha az elemzéseket követtétek, akkor nagyjából bizony ez a UK-re negatívan hathat. Ugye itt mi korábban azt vártuk, hogy itt egy 3-as hullám, itt is 4-es hullám, itt is nagyjából felépült. Nagyon fontos, hogy az 1-es hullámunk mélypontját itt, hát nagyjából 6930 fölé ne kerüljön a FTSE, nem is fog, várhatólag itt is réssel lefelé nyitás lesz, és az a tartó zóna, amit mi itt korábban gondoltunk, az valószínűleg átvitelre is kerül, és majd utána jöhet egy nagyobb korrekció, hát hogy az 5-ös hullám hol lesz, azt nem tudjuk. Ugye 7100 fölött azért mi már bőven negatívan álltunk a FTSE-hoz, és nagyon szép szűk stoppal lehetett egyébként kereskedni benne, hiszen itt egy dupla csúcs rajzolódott ki hosszabb távon, ugye
azt mondja, hogy be is töltődik, tehát itt a 2015 áprilisi csúcs ismétlődött meg, és erre lehetett bizony nagyon-nagyon szépen kereskedni. Aki esetleg shortban van, vagy esetleg itt 7000 környékén több nagyon jó lehetőség adódott az eladásra, annak azt tudom mondani, hogy már ugye pozitívban kell lenni, profitvédő megbízásban, hiszen ez a 6930 ez nem eshet el. És akkor látjuk, hogy ugye a csatorna alja az, ami az első igazán komoly tartó lehet, de tehát ebben a zónában meglátjuk, bármikor megállhat ez a folyamat. Ugye ez a trendvonalunk volt arra érvényes, hogy ha az törik, akkor itt a 4-es korrekciós hullám, és most jelen pillanatban úgy néz ki, hogy egy szép csatornában zajlik ez a folyamat. Mindjárt kicsit bepontosítjuk. Tehát ez és inkább az aljakat kötnénk össze most jelen pillanatban. Tehát ez az a csatorna, amelyben jelen pillanatban tart az esés, úgyhogy hát valahol itt a csatorna alja környékén újabb megállók lesznek, ez kellően meredek csatorna, most én ezt nem várnám, hogy törjön, bár most tényleg egy radikális Trump győzelmével bizony a folyamatok is begyorsulhatnak. Ugye a font erősödése is támogatja a FTSE lefordulását, hiszen a FTSE gyakorlatilag a Brexit után elkezdett emelkedni, de hát gyakorlatilag reál értékben nem emelkedtek a részvények, hiszen óriási font gyengülés mellett tudott a részvények ugye dupla csúcsra emelkedni. Reál értékben globálisan nézve, ugye bár ki is vásárolt nem Angliából angol részvényeket, azok bizony valószínűleg reálértékben így is veszteséget termeltek, még hogy dupla csúcsra emelkedett a FTSE. Jó, tehát a FTSE-nál ez. De akkor nézzük meg az igazán érdekes, és menjünk át akkor a devizapiacra egy picit az euró-dollár. Az euró-dollárnál ugye az 1.1270-es zónát határoztuk meg, mint egy nagyon-nagyon fontos szintet. Itt azért elég sok minden változott. Én azt kell, hogy mondjam, hogy az elmúlt időszakban elég sok bizonytalanság volt, de azt azért elmondtam a videó elemzésekben, hogy ez 1.0850, ez könnyen lehet, hogy a D hullámunk lesz. Itt ezt korábban a videó verzióval jeleztem, mert itt még korábban kétséges volt, hogy vajon trendirányú esés van, tehát még folytatódik az esés, vagy sem. Ugye azt a videó elemzésben, a Clinton-Trump árfolyam elemzésében azt ecseteltem a tegnapi vagy tegnap előtti nap, hogy bizony, ha Trump nyer, akkor valószínűleg az 1.14-es magasság létrejön, amit mi már nagyon-nagyon régóta várunk. Úgyhogy hát ennek mesdjén én azt gondolom, hogy ez a lila alternatív elképzelés itt a D hullámnak, ez már faktumnak tűnik, és szépen ez az utolsó emelkedő hullámunk, az E hullám épül itt, AB, és majd aztán a C hullámban véleményünk szerint itt valahol el is érheti ezt a napokba. Lehet, hogy elég hamar létrejön ez, amit mi nem szeretnénk az gyakorlatilag, hogy 1.15, hát nagyjából 30 fölé kerüljön az árfolyam, azon belül ebben a zónában bármeddig emelkedhet. A C hullámot érdemes, a C hullám ebben az esetben mi azt szeretnénk, hogy egy 5 hullámos folyamat legyen, tehát szépen 1, 2, 3, 4, 5. Nagyon erős ugye az első impulzus itt a C hullámnak, tehát ez könnyen lehet, hogy a napokban valami ékelődő folyamatot látunk majd itt ebben a zónában kiépülni. Tehát ebben a tartományban emelkedhet esetleg föl, és ennek az égnek a meredeksége azért még kérdéses. Tehát, hogy mennyire lesz meredek ez az ég, azt majd meglátjuk. Többféle verzióban épülhet ez ki, tehát ebben a zónában valahogy így emelkedhet. Én nagyon örülnék, ha ez egy jégformációban érné el az 1.15-öt,
itt az elkövetkezendő egy hétben, mert az remek beszállási lehetőséget adhat, és nagyon megkönnyítheti az életünket. Hogyha egy kicsit nagyobb idősíkon megnézzük, de ezt az elkövetkezendő napokban nagyon sokszor fogom most már ecsetelni rövidtávú elemzésekbe, Dávid és András nagyon-nagyon fog erre figyelni, mert bizony, hogyha itt ez a folyamat szépen felépül, amit várunk, akkor az elkövetkezendő napok eredményeképpen nagyon-nagyon jó beszállási lehetőség alakul. Inkább menjünk egy hetes grafikonra, és itt szépen azt látjuk, hogy ugye 2015 márciusra tartó oldalazó korrekciónak ugye a B hulláma épülhet itt ezzel föl, A-ból, B-ből, C-ből, D-ből és E-ből, ugye ez lett akkor a D hullám, ez nagyon-nagyon szép egymáshoz közelítő háromszögtető, úgyhogy innen, hogyha ebben a zónában beszállási lehetőségeket találunk, az hosszú távon nagyon jó lehet, mert ebben a szituációban akár paritás alá is mehet a dollár. Ugye most jelen pillanatban mindenki bizonytalan lesz Trump esetében, hogy mi a helyzet, de a Trump radikalizmusa marad, és beindul egy ilyen jó indulatúan azt mondhatnám, hogy egy patrióta hangulat a világba, és ez a globalista paradigmaváltás, amit ugye elsételtünk, ez megtörténik, akkor bizony a dollár lesz az igazi menekülő eszköz, és ezt majd a befektetők nem sokára föl is fogják ismerni. Ennek az elképzelésnek azt kell mondanom, hogy a határ mesdje az 1.16, 1.17 tízes zóna, ezt itt be is rajzolom, tehát hogyha itt mi eladási pozíciókat találnánk, akkor valahova ezen zóna fölé helyeznénk a stop megbízást, hiszen itt sajnos egyébként még ez tovább bonyolódhat ez a háromszög oldalazásban elég sok a bizonytalanság, elég sok a kérdőjel, mert még az is elképzelhető, hogy ennek az egész B hullámos triangle-nek ez lesz itt az A hulláma, ez a B és ez a C, de ezt majd a későbbi elemzésekben fogjuk boncolgatni közép-hosszú távon, illetve hát erre fogunk fókuszálni, hogy rövid távon ez hogy épül fel. A reményeink most az, hogy ez az emelkedés folytatódik, és 1.15 környékén valahol ezen háromszög felső szára környékén megtorpan az emelkedés. Ez nagyon-nagyon ideális kép lenne a számunkra. Ugye a többi devizában is valami hasonló szituációt látunk. Igen, itt Jó. Tehát itt ugye ebben az időszakban mi azt vártuk, hogy itt egy esés alakuljon ki. Ez itt egy 7-es dollár-jen grafikon. Itt az volt az elmúlt időszakban nagy kérdés, hogy vajon ezeknél az aljaknál már megtalálta-e az alját a dollár-jen. A hosszú távú elemzésekben azt ecseteltük az elmúlt időszakban. Ugye, nem véletlen, ugye, hogy 105 környékén állt meg az utóbbi napok emelkedése, erről a szintről lefordulást vártunk, és most könnyen lehet egyébként, hogy kialakul az a nagyon-nagyon régóta várt 95-ös zóna, amit 100 alatti zóna, valahol itt 93, 94, 95 környékén, hogyha megnézzük hosszú távú képekben, itt van egy nagyon szép bázis oldalazásunk, ez volt az ideális korrekciós szint. Ez gyakorlatilag mi már akkor vártuk, amikor itt az a 120-as zóna megtört. Régóta vagyunk úgymond már hosszabb távon nem shortba, hiszen ez a 100-as zóna, ez akár meg is állíthatta ezt a folyamatot. Most az elmúlt elkövetkezendő napokban ezt fogjuk figyelni, hogy vajon ez hogy zajlódik le. Ugye itt az volt az elmúlt napok nagy kérdése, hogy a 105-ös zónáról, ahonnan innen vártuk ugye az 5-ös hullámból a lefordulást, ez
Hát igen, ugye most nagyon-nagyon nagy a yen erősödés, úgyhogy mi itt azt vártuk, hogy ugye ez itt az A hullám, és akkor pontosan az alakult itt ki, amit az elmúlt napokban, a heti videóban, mondjuk a hétvégiben, vagy a múlt hetiben lehetett látni, ugye az A hullám felépült, kialakult itt egy szép dupla csúcs, ez egy szép korrekció, és nem is tudott új csúcsra menni, és azt vártuk, hogy a C hullám valahova ide újfent lejön. Hát igen, ez lesz a nagy kérdés, hogy meddig jön ez a C hullám. És ebben az esetben ugye hát azt kell mondanom, hogy két víziónk van, mint azért általában, de hát ugye ez a 105-ös zóna, ez egy nagyon jó profit realizáló zóna volt. Most igazából hát azt tudjuk mondani, hogyha ez a 99, tehát 100 alá kerül megint a dollár-jen, akkor itt új aljak lesznek, és akkor létrejött ez a 94-95-ös zóna, amit mi itt várunk ebben a tartományban. Mindaddig, míg ez a C hullám esetleg csak ide 101 környékére jön le, addig alapvetően még akár várhatjuk a további emelkedést is. Hogyha ez a csatorna törik, akkor jön el igazából a nagy vételi beszállási lehetőség. Mi jelenleg tehát azt gondoljuk hosszabb középtávon, hogy folytatódhat az esés, és 100 alá mehet, de olyan túl nagy út ebben nincsen. Régóta várjuk már a megállást, úgyhogy ez nagyon régóta folytatódik ez az esés. Nagyjából hasonló helyzet, ha 1.14-1.15-ös magasságba beemelkedik az euró-dollár, akkor ez itt lejöhet 95, esetleg 97-6 környékére, és onnan jöhet szinte egyszerre a momentum mindkét devizapárba, és valami hasonlót is szeretnénk látni, hogy egymást megerősítve haladjanak a folyamatok. Ugye a font dollárt nézzük. Az elmúlt időszakban ugye azt vártuk, főleg akkor, mikor ide 1.20-ra leesett, de akik követtek minket, azok tudják, hogy itt 1.30-as csatornatörés is egy nagyon-nagyon jó eladási lehetőség volt, és azóta itt mi 1.23-1.22 környékére vártuk, de a Brexit előtt is egyébként, aki akkoriban követett minket, az tudja, hogy ez a 1.20 körüli zóna, ez volt nekünk az első megálló, vagyis a célárunk. Itt a 3-as hullám, mikor felépült, egy nagyon nagy kanóca, akkor azt vizionáltuk, hogy ebbe a kanócba beeshet megint az árfolyam, ez meg is történt, egy szép ABCD-vel, és most a C hullámot vártuk, hogy felépüljön. Hát ez nagyon-nagyon szépen épül is, és valahol ennek a csatornának a teteje 1.26-1.27 környékén itt célba is érhet ez a folyamat. A C hullámban de azt gondolom, hogy már ez lehetett valószínűleg a 4. hullám, úgyhogy hát abban az esetben majd, hogyha ez az emelkedő szürke vonalunk megtörne, tehát elérni az 1.27-et és megtörne, akkor várhatjuk, hogy megint 1.20 alá kerüljön az árfolyam. Tehát most az az átmeneti korrekciós emelkedés, amit korábban vártunk, az van folyamatban és úton, úgyhogy gyakorlatilag a font az szintén azt a pályát játsza, amit vártunk. Hát egy rövid pillantást vessünk az euróforintra, ott láthatóan olyan nagyon nagy dolog nem zajlik. Az elmúlt időszakban ugye mi azt vártuk, hogy itt az A hullám után jöjjön egy B korrekciós hullám, valahol majd meglátjuk, hogy hova érkezik be, ez még akár új aljra is hozhatja, de racionálisan ez valószínűleg most megtörtént ez a B hullám, amikor itt 308 fölé kerülünk, akkor akár a 3.12 is képbe kerülhet az euró-forintba, úgyhogy hát elérte azt a korrekciós szintet, amit vártunk kicsit korábban, és akkor jöhet az emelkedés. Ugye a dollár-forint esetében ott viszont elég nagy a forint erősödés, olyannyira, hogy az a vízió, amit korábban képviseltünk, az most gyakorlatilag abban az esetben, hogyha ezek a szintek, ez a 271 elesik,
akkor bizony itt már nem beszélhetünk A hullámról, és én azt gondolom, hogy igazából ez már törölhető is ez az A hullám. Itt nagyon nagy a visszafordulás, úgyhogy elképzelhető, hogy a forint beerősödik a dollárral szembe egészen ide a 268-267-es zónába. Ugye itt, hogyha hosszabb távon megnézzük, ez egy nagyon-nagyon fontos tartózóna lehet, talán mindjárt be is töltődik. Itt az elmúlt időszakban az elemzéseinkben azon gondolkoztunk, hogy vajon ez a 4-es hullám itt már abszolválódott, vagy még lesz egy leszúrás, valóban ebbe a 267-es zónába az, ami nagyon-nagyon ideális lehet. Hát úgy néz ki, hogy inkább ez a verzió valósul meg, nem a lila, és bár próbálkozott kitöréssel, de hát az nagyon-nagyon hamar elhalt, és nagyon markáns a visszafordulás része, úgyhogy egyelőre még mindig a forintunk nagyon-nagyon szépen vitézkedik, de alapvetően mi pessimisták vagyunk a dollár forinttal kapcsolatosan. Ebben a 267-es zónában leszünk különösen pessimisták, egyébként ilyenkor lesznek valószínűleg a legjobb hírek is. Nézzük még meg ugye az aranyat, olajat. Az aranyban, olajban nagyjából az zajlik, amit vártunk, különösen az olajban. Ugye az olaj esetében azt vártuk itt az elmúlt időszakban, hogy ugye, hát ez annyira, ez ugye a 7-es grafikon, ez volt a 25 dolláros aj, hogy egy korrekció épül fel, annak a korrekciónak a csatornáját várjuk most kiépülni, és különösen ennek az alsó szára az, ami most szerintünk itt épül, és ide a B hullámot vártuk az elmúlt napokban. Ebben ezt tudjuk elképzelni, hogy akár 40 dollár alá is vigye az olajat, és hát ezen az úton halad az olaj gyakorlatilag. Mindjárt be is töltődik, addig nézzük meg az állást. 2.44, 2.15, hát pár óra is szerintem meg fogjuk tudni. Azért ráfrissítek hátva. Hol vannak az eredmények? Itt van 2.44-2.15, tehát nem változik egyelőre. Jó, tehát ugye az elmúlt napokban mi azt vártuk, hogy itt egy 5 hullámos folyamat épüljön föl, egy elhúzódó 3-as hullámban, és itt a korrekció az nagyjából nekünk ugye célba is ért, 45-46 dollárnál, ennél el tudtuk képzelni, hogy picit följebb, maximum 46 dollárig vártuk ugye ezt a 4-es hullámot. Most van egy eső trendvonalunk, amelyből hát akkor itt egy kisebb technikai megszakadás után folytassuk a második részt is. Tehát itt is ugye akkor az olaj esetében várjuk a folytatást, az esést, amelyben elérheti nagyjából ezt a 42-es zónát, és amikor majd ez a vonal törik, akkor utána várhatunk egy emelkedést, amelynek megint valahol a célja ez a 45 dollár lesz. Nézzük az aranyat. Az arany esetében ugye ott egyértelmű volt, ha Trump győzelme beindul, akkor emelkedés lesz, ha pedig Clinton, akkor pedig esés. És ebben az esetben ugye az 1220-at vártuk megint, illetve tehát, hogy 1240 esése után 1220-1200 lehet. Ez látszik, hogy megindult az emelkedés, az 5-ös hullámban, hát még följebb várnánk egy kicsit az árfolyamot, ha Trump nyer, akkor bizony ezt a csatornát le kell küzdeni az árfolyamnak. Itt most egy kisebb korrekció, kisebb megtorpanás után, egy oldalazás után akár ki is törhet fölfelé, ez lesz a pozitív jel. Az arany esetében tehát, hogyha Trump nyer, akkor további emelkedés lesz, és ebben az esetben, amit itt vizionáltunk korábban, nézzük kicsit hosszabb távon, akkor az bizony folytatódhat és esésnek és az emelkedésnek indulhat az árfolyam. Ugye nagyjából ezt az X hullámot vártuk mi ide le, 1200 környékére könnyen lehet, hogy ez itt már abszolválódott, és hogyha le tudja küzdeni itt a
ugye mutatott csatornát 1225 környékén, akkor akár új csúcsokat várunk egyébként az aranytól, de hát ezt majd meglátjuk. Most minden esetre, ha felépül az 5. hullám, akkor egy kisebb korrekció után majd fogjuk követni az eseményeket. Na, és akkor hát egy kicsit nézzük meg akkor a kis magyar piacunkat is. Ugye a Bux grafikonját látjuk, itt napos grafikonját. Az elmúlt időszakban azt vizionáltuk, hogy ebből az égből akár kitörés lehet fölfelé, ezzel azonban vigyázni kell, mert árkitörés lehet, és itt 30.200-300 környékéről, azt nem tudjuk, hogy akár 32.000 is lehet, de tehát itt új csúcs környékéről mi azt vennánk, hogy egy meredek visszazuhanás ebbe az égbe, első körben ez a 29.400 eleste, majd utána az ég aljának eleste lesznek a jelek, és akkor beindulhat a fordulat. Dramatikus folyamatot várnánk, és sajnos a Bux elérte azt a magasságot, ahol elfogy már a levegő a bikák tüdejéből, és akkor bizony itt ez kifulladhat ez a történet. Ezt is ugye a havi grafikonon, havi elemzésekben részletesen ecseteltük, érdemes megnézni. Az OTP esetében nézzünk, mi lehet a kép. Ugye itt is azt vizionáltuk, hogy ez a szint, ez itt ellenállási szint lehet, beleütközhet ebbe a 8000-be, és bármennyire is ilyenkor jöhetnek esetleg pozitív, megerősítő vételi jelek, hát innen lefordulást várnánk, és óvatosságra intettük minden befektetőnk, minden ügyfelünket. Remélem, hogy ezzel azért éltetek is. Itt az utolsó eladás, az gyakorlatilag 8000-nél egy nagyon jó profit realizálás lett. Hát most itt is várjuk a nagyobb lefordulást, ez itt ugye az átmeneti tartószint most jelen pillanatban. Mai nap esetleg 7700 alatt nyit, akkor ennek folytatása várható. Látható, hogy ugye itt 7000 környékén vannak jelentős tartószintek, illetve 2100 környékén, úgyhogy ezek lehetnek a megállók. Épp úgy, ahogy a MOL-ban sem voltunk már régóta optimisták, és azt kell mondanom, hogy minket meg is lepett ez az utóbbi idős felülteljesítés alapvetőleg, de hát azt vártuk, hogy nagyjából valahonnan ebből a zónából, 18.000-ről valamikor le fog fordulni. Az elképzelés az még él, továbbra is még akár meg lehet a 20.000 is, ugye ez egy pszichológiai szint, ahova beemelkedik a MOL, de innen ebből a zónából mi lefordulást várunk, és akkor beindulhat egy hosszabb távú esés. És a Richter esetében sem más a helyzet. Azt kell mondjam, hogy ugye a Richter esetében még jöttek céláremelések is az elmúlt időszakra, az elmúlt napokban, mire azért föl is hívtuk a figyelmet, hogy ezzel nagyon óvatosan kell bánni. Hát ugye azt vizionáltuk, hogy valahol itt az 5-ös hullám megáll 6200 környékén, 100-200 környékén, hát ennek könnyen lehet, hogy eljött az ideje, és amennyiben itt is ugye az 5900 elesik, akkor egy nagyobb, meredekebb lefordulást várunk, és ezeket ugye majd részletesen elemezzük az események tükrében. Én remélem, hogy tudtunk azért támogatást adni ezekkel az elemzésekkel, és fel is tudtunk készíteni titeket a lehetséges kimenetelekre az elmúlt napokban. Itt ugye az Árfolyam TV-nek a szolgáltatását azért ajánlom figyelmetekbe, amelyben itt ugye folyamatosan frissülnek az elemzéseink, ma már frissült az euró-dollár, az arany elemzésünk is, illetve hát van heti, havi körkép az az elmúlt napokban frissült, úgyhogy hát ezek természetesen olyan előfizetői szolgáltatások, amelyekre itt tudtok előfizetni. Ha esetleg van kérdés, akkor az info@arfolyamtv.hu pedig kollégáink segítenek. Most jelen pillanatban nézzük meg megint az utóbbi állást, hogy úgy néz ki, hogy egyelőre Trump vezet továbbra is, de mostanában megakadtak
a számítások, most nem tudom, hogy mikor fog eredményhirdetés lenni, de szerintem rövid időn belül nem sokára. Az árfolyamok egyelőre továbbra is Trump győzelmét tükrözik. Itt a korrekció, amely pontosan ugye az aranyvonal csatorna tetejéről van folyamatban. Hát, ha ez most ugye azt tükrözi jelen pillanatban, hogy lehet, hogy valami Trump ellen szól. Na, minden esetre az elkövetkezendő napokban nagyon-nagyon fogjuk figyelni az eseményeket, és akár mi nagyobb rezdülést látunk, arról videót fogunk csinálni, és ezt itt az Árfolyam TV, Árfolyam híradó menüpontjában tudjátok követni az elemzéseinket. Várunk mindenkit szeretettel, és nagyon köszönöm szépen a figyelmet, további szép napot!